Köszöntöm Önöket! Jelentős a torlódás Szentendre határában. A Budapest felől a 11-es úton érkezőket csak akkor engedik be a rendőrök a városba a Pomázi kereszteződésnél, ha lakcímkártyával igazolják, hogy ott laknak. A városba beérve pedig sok vízátfolyás van az úton, ez pedig tovább lassítja a közlekedést. Stábunk azonban bejutott Szentendrére, ahol Hende Csaba honvédelmi miniszter tart árvízi szemlét. A helyszínről Szurok András tudósít. Szervusz, jó napot kívánok! Éppen egy csapatszállítóra szálltunk föl, egy katonai csapatszállítóra, és Hende Csabával fogjuk megtekinteni az árvízzel sújtott területeket itt Szentendre környékén. Néhány perccel ezelőtt egyébként a honvédelmi miniszter tájékoztatták a Budapest és környéki árvízhelyzetről. Itt elmondták, hogy Dunabogdány, Kisoroszi, Tahitót falu, Sződliget és Leány falu veszélyeztetett. Itt jelen vannak a honvédség emberei, de csak védelmi feladatokat látnak el, szerencsére menteni még nem kellett embereket. Szentendrén egyébként jelenleg 792 cm-es a vízállás. Azt mondják, a következő 24 óra lesz a meghatározó, ugyanis ekkor várható a tetőzés. Hende Csaba arról beszélt, hogy nagy erőkkel vannak jelen a honvédség emberei az egész országban, összesen 7011 katona teljesít szolgálatot a gátakon, és 800 honvédségi eszköz van a gátakon. Innen a helyszínről egyelőre ennyi, tehát mi most éppen haladunk az egyik árvízzel sújtott terület felé. Stúdió. András, köszönjük szépen! Orbán Viktor szerint az árvízi védekezésben két döntő nap következik, mert olyan helyeken várható veszély, ahol a legtöbb ember él és a legtöbb értéket kell megvédeni. A miniszterelnök Esztergomban azt mondta, sikerül megvédeni a várost. Hende Csaba honvédelmi miniszter pedig ugye még korábban arról beszélt, hogy a tartalékosokkal együtt összesen 7000 katona és csak nem 1800 vízügyi szakember dolgozik az árvízi védekezésben. Az ár levonulásához legalább 7-8 napra van szükség, ezért Orbán Viktor azt kezdeményezi, hogy készítsék elő a vészhelyzet meghosszabbításához szükséges parlamenti döntést. A Duna legutóbb Szobnál tetőzött, a kormányfő szerint Budapesten a római partot és a Margit szigetet is meg tudják védeni, a védekezés a rakpartok mentén is tart. Ritka dolog ez, de most a fővárosi csatornázási műveken múlik leginkább az, hogy Budapestet meg tudjuk-e védeni, ugyanis Budapesten nem egyszerűen az árhullám és a vízoszlop magassága jelenti a problémát, hanem az a bonyolult közműrendszer, amin keresztül egyébként mindenfajta gondok és bajok történhetnek, mint láthatták legutóbb a Batthyány térnél is. A Duna fővárosi szakaszán most 885 cm a folyó vízszintje, ez pedig már 25 cm-vel több, mint a valaha mért rekord. A fővárosi katasztrófavédelmi igazgatóság szerint a tetőzés este 8 óra és éjfél között várható 895 cm körüli vízállással. Azt is közölték, hogy a védekezés építési munkái már 100%-ban elkészültek. A Bemrak part, Batthyány tér és Margit híd közötti lezárt szakaszánál közben elrendelték, hogy az épületek Duna felüli oldalán homokzsákokkal zárják el az alsó nyílászárókat, az alsó épületrészeket pedig áramtalanítsák. Több mint 3 kilométer hosszan tart a munka Esztergomnál, egy helyen megcsúszott a gát, de a szakemberek szerint elég magasak a védművek. Esztergomból Tar Mihály mondja el a legfrissebbeket. Esztergomba ma reggelre érkezett meg a Duna árhullámának legmagasabb pontja. Itt jól látható a sétányon a Duna partján, hogy itt ez a betongát, amelyet most fóliával védtek, ez alig 10-15 cm-rel magasabb, mint ahol a Duna vízszintje van. Ennek ellenére azt mondják a szakemberek, hogy ezek a megerősítések, amelyek itt a kőgát mellett, vagy kőfal mellett vannak, ezek elegendőek lesznek ahhoz, hogy a település biztonságosan őrizhető legyen, és senki se kerüljön veszélybe. Itt egyébként, ahol most vagyunk, egyszerű állampolgárok nem jöhetnek föl, rendőrök őrzik ezt a sétányt, és hogyha valaki megpróbál följönni, őt azonnal elküldik. Ismét betört a Duna a Nagymarosi Váci utcába, ahol a víz 3-4 házat vett körbe, az ott lakókat kimenekítették. Petrovics László polgármester azt mondta, hogy a vízbetörés a Váci út és a Csillag utca kereszteződésénél történt. A vízzel körbevett házak közül egyet szivattyúzással tudtak tehermentesíteni, a többiből kiköltöztették az ott lakókat. Az előrejelzések szerint Nagymarosnál már tetőznie kellett volna a Dunának, csak hogy a folyó tovább árad, nem sokkal ezelőtt 750 cm-nél tartott, és egyelőre nem tudni, hogy mekkora magasságnál áll majd meg.
Már csaknem 20 cm csökkent a Mosoni Duna vízszintje a tegnap délutáni tetőzés óta. Nagy Imre Attila győrújfalui polgármester szerint ennél nagyobb mértékű visszahúzódás nem is lenne jó, mert az jelentősen növelné a súvadás veszélyét. Így is folyamatosak az átfolyások és a buzgárok, de a bordázással megtámasztott gátrendszer kitart. 6 megye 28 településéről eddig 1200 embert kellett kitelepíteni, és 44 utat kellett lezárni a Duna áradása miatt. Budapesten eddig 215 embert telepítettek ki, közülük 46-ot a harmadik, 40-et a negyedik, 97-et a 13., 2-t a 9., 36 pedig a 21. kerületből. A belügyminisztérium már megkezdte az árvízi károk felmérését azoknál az önkormányzatoknál, amelyeknél a védekezés költsége jelentősen meghaladja az önkormányzat anyagi lehetőségeit, így ezeket a költségeket a Viszmajor keretből fizetik majd. Továbbra is kritikus az árvízi helyzet az Elba kelet-németországi szakaszán. Magdeburgnál, Szász-Anhalt tartományi fővárosánál reggelre 744 cm-re emelkedett a vízszint, ami így több mint fél méterrel haladta meg a 2002-es rekordot. Az egyik városrészből 2800 ember telepítettek ki. Az Elba németországi szakaszán eddig összesen csaknem 15 000 embernek kellett elhagynia az otthonát. Az ország északnyugati részére csak a jövő hét második felében érkezik meg az Elba árhulláma. És ez volt a rendkívüli híradó. További szép napot kívánok, viszontlátásra!